Eljöttek hozzám, de semmi más nem vittek el tőlem, csak is a kutyámat vitték el. Emlékeznek még László Gyulára? Rekorder, aki 400 emeletet tett meg labdával a fején, vagy épp 24 órán keresztül szünet nélkül bicajozott. A fiatal sportolóval fél éve forgattunk, 1 millió ember látta a vele készült videónkat. Igaz az, hogy a hátsó kertedbe áram van vezetve a kerítésbe? Megmutatom. Most ismét ellátogattunk Gyuszihoz, ezúttal nem egyedül. A Szent Benedek Gyermekalapítvány munkatársa is velünk tartott. Cikkünk hatására határozták el, segíteni fogják őt. Az egyik céges partnerünk felvette Gyulával a kapcsolatot, a cikken keresztül ismerte meg igazából, és a cégen keresztül jutottunk el mi Gyulához, és indítottuk el az első adományozásunkat felé, aminek úgy látjuk, hogy a hasznosulása elindult, és újabb célokat látunk Gyulában. Szeretnénk őt még jobban megismerni, és szeretnénk azt, hogy az országban a lehető legtöbben megismerjék az ő erejét, kitartását, és ezáltal egy új irányt mutassunk a kitörni vágyó személyek számára. A Hajdú Hatházi házikóba lépve azonban rossz érzés fogott el minket. A Blik folyamatosan tartotta a kapcsolatot Gyulával, aki mindig arról számolt be, lapunk hatására megváltozott az élete. Elhalmozták adományokkal és segítséggel. Ez sajnos egyáltalán nem látszott, félkész gipszkarton, kilógó púrhab és rendezetlenség jellemzi a portát. Ami változott, hogy már nem csak egy, hanem két kutya lakik a jó lelkű fiúval. Hát ugye anyagi támogatást küldtek, ugye a kutyusoknak táplálra, meg nekem élelmiszerre. Járólapok, ragasztó, kőművesre kellene, hogy az ajtókat letegyük, szigetelni kellene hát az ajtót, meg az egész házat beszigetelni, meg hogy az ajtókat tudjuk letenni, kifesteni, letelni és megcsinálni előállt a kerítést. Gyula a kertben is körbevezet minket. Hát figyelj, nekem az a kertel a tervem, hogyha úgy alakul, akkor csinálnak egy új kerítés, azt ugye meghagynák is mellette egyet, akkor már ráztam, hogy szépen felfüvesíteném. Csinálnák itt egy kis pocipályát. Nagyon szuper. Hátsó szomszédjával továbbra sem rendeződött a helyzet, esténként még mindig áramot vezet kerítésébe. Figyelj, őről tudni, hogy ő nagyon cigánygyűlölő, nem csak nekem, már másnak is volt vele problémája, és azt mondta, hogy nyúljak hozzá, vagy a kutya nyúljik hozzá, hogy dögölje meg a kutyás, érted? Csak úgy át, hogy ilyenkor nem kapcsolja be, csak este 6 után. De várjál. Ne érj hozzá. Meg áldobálta ugye a döglőpatkányokat, mérgeket áldobál, és mindig ellenőrizni nem kell a kertet, és úgy engedem be át a kutyákat. És ugye felügyelettel vagyok itt velük. A kőműves munka egy fal lecsempézésében állt meg. Szomorú vagyok, de az alapítvány kuratóriumi elnöke Nagy Martin bizakodó. Egy vállalkozóval, Vermes Sándorral érkezett, úgy érzik, segíthetnek. Látom, hogy az anyagok nagy része az megérkezett, az építési anyagok megvannak, vállalkozói segítségre van szükség, illetve ahhoz anyagi támogatásra, hogy az itt dolgozó vállalkozásokat, vállalkozókat Gyula ki tudja fizetni, és elkészüljön az épület, befejeződjön a felújítás, és esetleg innen el tudjon költözni, vagy egy új utat találjon magának az életben. Én azt gondolom, hogy az alapítvány részéről, ami a mi hitvallásunk, és amiért szeretnénk neki segíteni, hogy egy új kampányt indítanánk ennek a jelenlegi állapotnak a befejezésére, hogy találjunk megfelelő civil vagy céges támogatókat arra, hogy befejeződjön Gyulának az ingatlan felújítási projektje, elkészüljön és el tudjon indulni innen a nagyvilágba. Persze a labda is előkerül, Gyula még mindig virtuóz technikával egyensúlyozza a fején, a hátán, a nyakán, vagy éppen hagyományos módon a lábán. Martin, miért tartjátok fontosnak azt, hogy pont Gyuszinak segítsetek? Alapvetően felfigyeltünk a sport teljesítményeire, a 3 világrekord eredményre, amit ő tart, és ez önmagában egy nagyon példaértékű tevékenység, amit ő csinál, és azt gondolom, hogy azzal a kitartással és azzal a személyiséggel, amivel Gyura rendelkezik, példát mutathatunk a cigányságnak, a fiatal cigány gyerekeknek a kitörési esélyt megadhatjuk, és adott esetben egy szemléletformáláson mehetnek át ezek a fiatalkorú gyerekek, és ahogy Gyula is említette, nem a bűnözést válasszák, hanem egy új utat, a kitörést a cigányságból és a hátrányos vagy a halmozottan hátrányos helyzetből. Milyen érzés ez neked, Gyuszi, hogy újabb segítség érkezik, úgy néz ki?
Hát ugye nagyon szépen köszönöm az alapítványnak is, és nagyon hálás vagyok mindenkinek, aki segített nekünk bármilyen formában. Aki teheti és úgy érzi segítene, a 2006 óta működő alapítványt a www.szentbenedekgyermekalapítvány.hu oldalon éri el.